Az Euronics egy már 20 éve SAP-t használó kereskedelmi cég Magyarországon. Közel 100 milliárdos bevétellel rendelkezünk, és eddig az SAP ökoszisztémát azt egy on-premise szolgáltatónál private cloudba futtattuk, de eljött a koncepcióváltásnak az ideje, és elkezdtünk azon gondolkodni, hogy milyen lehetőségeink vannak. Mindenképpen felhőben gondolkodtunk, és mivel a weboldalunk már eleve az AWS-be fut, ezért az AWS mellett döntöttünk, viszont keresni kellett egy partnert, akivel azért az SAP-t profi módon tudjuk költöztetni, ezért megkerestük a TC2-t, és velük kezdtünk el ezen dolgozni. A TC2-t 2016-ban azzal a szándékkal indítottuk az útjára, hogy a legkorszerűbb technológiát lehessen a Magyarország és a régiós vállalatok számára elérhetővé tenni. Ez nem volt magától értetődő. Már egyértelműen elfogadottá vált, hogy a digitalizáció, így a versenyképesség meghatározó alapja a felhőinformatika. Felhőben mozogni, a felhőbe költözni észszerűen, átgondoltan tervek és próbaprojektek alapján érdemes. Ez nem önmagában való. Ezekhez a migrációs projektekhez az AWS, az Amazon Web Services úgynevezett migrációs stratégiát biztosít a számunkra. A migrációs projektek pedig a minimális optimalizálástól az alkalmazás modernizáción át egészen a cloud native vagy cloud ready alkalmazásokig terjed. A felhőinformatika nem csak a gyorsabb piacra lépést, a könnyebb, rövidebb idő alatti termékfejlesztést vagy a magasabb üzemi biztonságot alacsonyabb működési költségen jelenti, hanem újabb üzleti modellek létrehozását is lehetővé teszi a vállalatok számára. Miért volt nekünk nagyon fontos, hogy felhőbe menjünk? Ugye ez az iparág, ez egy nagyon gyorsan változó iparág, nekünk nagyon gyorsan kell tudnunk tesztelni, kipróbálni új dolgokat, és ezeket a lehető leggyorsabban, ha nem működik, vagy valamiért nem oké, akkor eldobhassuk. Az, hogy a felhőt választottuk, annak az is nagyon fontos eleme volt, hogy jelenleg az SAP-nak még a 6-os verzióját használjuk, de a HANA-ra áttérést megtervezzük elég komolyan, és azt már mindenképpen a felhőben szeretnénk megvalósítani. A projekt során a legnagyobb kihívást a migrálandó rendszerek heterogén mi volta jelentette, ezért a módszertanaink szerint egy proof of concept kialakításával kezdtük a projektet, amelyben egy sandbox környezetbe telepítettük le először az SAP szervereket. Itt ebben a környezetben az Euronics megbizonyosodhatott arról, hogy az SAP megfelelően fut az AWS-ben, valamint tesztelni tudtuk az adatmigráció egyes lépéseit is. A POC során leszűrt tapasztalatoknak köszönhetően tudtunk optimalizálni a későbbi rendszeren, valamint a további fázisok, a teszt és a produktív környezet migrálása már így zökkenőmentesen tudott lezajlani. Az SAP és a később migrálandó rendszerek számára egy nagyvállalati landing zónt alakítottunk ki, melynek a hálózaton, a mentésen és a monitorozáson túl része még egy kiberbiztonsági ökoszisztéma az Euronics rendszereinek és adatainak védelme érdekében. Azért fizetünk, amit használunk. Egy kiszámítható költséget tudunk számolni, és az egész rendszernek a biztonsága az egy nagyon jó kezekben van. A TC2 szapportálja és az AWS adta mindenféle biztonsági túlokat, eszközöket bekapcsoltak hozzá. Nyugodtan tudok aludni. És amióta átálltunk, azóta rendszerleállásunk nem volt. A felhőben lévő ökoszisztémát a TC2-vel tartjuk karban. Nagyon profi módon iszonyú minőségi munkákat kapunk tőlük. Nagyon hirtelen és gyorsan reagálva tudtak nekünk megoldásokat hozni, mert alapesetben gondolhatnánk azt, hogy ez igazán az egyik rendszert átmásoljuk egy másik helyre, de azért ez nem erről szól, vagy nem csak erről szól. Az egyik igazgatótársam fogalmazta a legpontosabban, hogy észre se vett, hogy elköltöztünk. Úgyhogy én nagyon boldog vagyok, és nagyon nyugodt voltam végig a projekt során, pont azért, mert nagyon transzparensen tudtunk kommunikálni, nagyon gyorsan kiépült a bizalom a TC2 munkatársaival, és így a teljes csapat együtt tudott gondolkodni, együtt tudott dolgozni, és egy profi projektet tudtunk zárni.